Néztem ezeket a filmeket, és a tényleg, és az egész műsor. De nagyon tetszett ez a film, tényleg nagyon szép. Tényleg gratulálok. Ha odahaza ilyen őszintén lehet beszélni, akkor nyáron mégis hazamegyek. Gyere nyugodtan. Hát ugye a franciák mit fognak ebből érteni? Le public attend. Si vous voulez bien me suivre. Azt mondja, menjünk be, mert a közönség már várni, hogy mit értettek belőle a franciába. Értek is? Nem, most miért zavar? Este jövünk mi vagy. Jó. Jó, szervusztok. J'aimerais beaucoup discuter du film avec vous. Je discute. On va prendre un café? Très bonne idée. Il y a plusieurs choses que j'aimerais vous demander. C'est assez surprenant. D'abord, je crois que c'est un film très La façon dont fonctionnent J'aimerais savoir. les dialogues, cette J'aimerais discussion, aussi vous demander etc. pourquoi vous avez C'est quand même très très français. Comme ça, on verra la différence des femmes hongroises avec les femmes françaises. C'est très bien, parce que vous avez les mêmes. Posé comme question à M. le metteur en scène, c'est pourquoi, dans son film, il ne fait pas une analyse de classe. Parce que sans cela, son film ne va pas plus loin qu'un petit film bourgeois moralisant. Il n'y a pas de classe dans un pays socialiste. C'est bien montré dans le film. Il n'y a pas de lutte. Mondd meg nekik, osztályok nálunk is vannak, csak az osztály közötti kapcsolat más. Des classes, il y en a chez nous également, mais les rapports entre les classes, c'est tout à fait différent. Oui, mais alors pourquoi on ne le voit pas dans son film? Mais non, on ne le voit absolument pas dans son film. Moi, je ne le vois pas. Parce que j'avoue franchement qu'il pourrait faire les intérêts des travailleurs qui se heurtent à la bureaucratie. Mais c'est exactement ce que j'ai dit. Mais enfin, ce film traite du rapport entre les travailleurs et les bureaucrates. C'est exactement son propos. Alors si tu l'as pas vu, tu l'as pas compris. Mais ça, c'est facile. Ton journal défend tous les pays de l'Est, c'est ce texte. Je vois les gens communistes du week-end ce film parce qu'il fait son autocritique. Ah oui, mais toi, t'es obligé de dire du bien. Parce que tu as les bases petites bourgeoises. Pareil que, ben c'est pareil. Mais bien sûr, les les travailleurs français qui sont mais non, payés par les bourgeois. Ah oui, oui, ben un de ces jours, tu verras, ils vont ouvrir les yeux. Moi, je te le dis. Et ta démagogie. Tu crois pas que la démagogie de ton parti, elle est pas Ah oui, on va ça, on peut en parler. Mais on veut pas d'un socialisme bureaucrate. On leur a donné une prime, on les a amenés en avion, on leur a donné du caviar, vous applaudissez vous, mais ça sera juste en français. D'un film comme ça de façade. C'est absolument pas c'est une autocritique. Mais c'est une autocritique qui fait une publicité pour les pays étrangers comme la France. Non, moi je le dis, non, parce que l'autocritique, j'y crois pas. Oui. Combien d'entrées ce film a fait en Ah, tiens, c'est ce que je voulais demander. Mais oui, je voulais savoir. Bemutatták nálunk is a filmet 200 000 nézőért. Il y a eu 200 000 spectateurs. Bon, alors 200 000 entrées pour un film D'accord, c'est politique. très bien, c'est très bien. Bon, et en alors France, combien pour combien De Funès? Une film avec 2 millions. Eh bien alors pourquoi il n'y a pas eu plus de spectateurs? 200 000, et c'est 200 000, je parie. Ah, je te parie ce que tu veux, qu'ils faisaient partie des cadres de l'État. Mais bien sûr, ils ont montré leur carte à l'entrée. S'ils n'avaient pas leur carte, ils sont pas rentrés. On a pris des bus, tu vois, on les oblige à les voir, et on a payé pour qu'ils applaudissent. Alors, posez-lui une question. Répondez-lui, Tout à l'heure. Pourquoi un film socialiste, dans un pays dit socialiste, n'a fait que 200 000 entrées? Alors que De Funès... que 200 000 entrées. Mais oui, alors que De Funès en a fait 10 fois plus. Alors pourquoi De Funès fait-il plus d'entrées qu'un film socialiste dans un pays dit socialiste? Alors pourquoi? Örülök, hogy szocialistának nevezte a filmet. Il est très content que vous ayez appelé son film un film socialiste. Hypothèse de travail. Si vous voulez, allons donc dans cette voie.
j'aimerais qu'on passe où dire après, parce que c'est quelques questions sur le film. Il est intéressé par le cinéma, oui, je pose des questions par rapport à ça. On s'en fout de l'autocritique. Mais moi je te dis franchement, Si un système politique est sain, c'est parce qu'il est capable de faire son autocritique. On était encore sur les barricades, il n'y en a pas de barricades. son autocritique, moi elle me fait rire parce que c'est de la... Anna valószínűleg főzőcskézik, majd szórok neki. Ó, a világért sem. A háziasszonyok nem szeretik, hogyha ilyenkor zavarják őket. Keményet? Nem, semmit. Dehogy Semmit nem. kérek. Ide teszem, és majd gazdálkodjatok vele. Parancsolj. Van elég italod? Persze, sok is. Jaj, nagyon köszönjük, hogy levetted a kávét, már majdnem elfeledkeztünk róla. Botrányt akarsz? Bíró, a te vendéged. Ha tudom, hogy ide jön, akkor elmegyek hazulra. Nem mondta biztosra, hogy eljön. Gyere ki egy pillanatra, köszönj neki, aztán csinálj, amit akarsz. A vendégek már azt hiszik, hogy a háziasszony elbújt bíró elől. Igen, bujok. Tiszta mazoizmus. Egy halottal tölteni a szilvesztert. Inkább, mint a gyilkosával. Hagyjuk ezeket a nagy szavakat. Bíró nem tehet arról, hogy Tatárnak rosszak voltak, az idege és öngyilkos lett, nem tudhatta. Nagyon jól tudta. Erre építette a taktikáját. Nem szégyeled magad. Nagyon szépen kérlek, menj ki, mert majd azt híresztelik, azért hívtam meg, hogy megszégyenítsem. Legalább volna valami, amiért tisztelnének. Eddig nem volt? De ha most azonosítod magad egy gazemberrel... Én nem azonosítom magam, csak tudomásul veszem, hogy bíró Tatár utóda. Tudomás? Elnézést. Bedobtam, hogy menjünk le az utcára megnézni, hogyan volt a név. Egy fél óra múlva visszajövünk. Ha addig nem találkoznánk, boldog új évet. Neked is boldog új évet. Mire a konyhaleves elkészült, addig mi is visszajövünk. Remélem, Anna most csinálja, és nem akar konyhai ruhában mutatkozni, de egy fél óra múlva kész van. De addig is mulassatok. De a fél óra múlva itt vagyunk. Parancsoljatok. Te is még? Igen. Boldog új évet. Boldog új évet. Fél órád van, hogy meggondold magad. Neked is fél órád van. Nekem nincs érzékem az ilyen látványos és értelmetlen gesztusokhoz. Én mérnök vagyok, és nem erkölcs nemesítő. Bocsánatot kérek. Azt hittem, hogy eddig vesszük, nem? Na jó, álljunk le, kisugjatok. Nincs semmi baj. Semmi. Nekem mozgásban a szögő. Ott ültem a másik szobába, elbújtattak ezek az őrültek, mert én vagyok a te ellenséged. Gyerekek, ne arra figyeljetek, de ellenőrizzétek, hogy tulajdonképpen... Van még idő, van még idő. Biztos? Biztos. Akkor jövődik. Gyerekek, vegyük fel még egyszer. Csendben, mindenki a helyére áll. Uda! Vigyünk, gyerekek, siet a színész. Hívj föl a színházat. Igen, köszönöm. Nem igen. tudom, mi van most Sanyival. Ideges. Hál a balhé a színházban. Csendet, álljatok meg ott. Próba lesz? Tessék? Megrendített Tatár halála, megértem. Engem is kiborított, de az élet megy tovább, és nem vár arra, amíg mi elintézzük magunkkal a dolgokat. Ez az élet törvény. És a tisztesség törvénye? Mit akarsz? Én is legyek öngyilkos? Jaj, hagyd ezt a demagógiát. Vagy mondjak le, kinek használna? Örülnének, a saját emberüket tehetnék a helyemre. Igen, az lehet, hogy örülnének, de később a tiltakozásod visszaütne rájuk. Később mit érünk vele? Most kell lépni. Csak ha belül maradok, tudom menteni, ami menthető. De milyen Ha áron? egy pillanat, bocsáss meg. Légyön kedves már. Igen. Légy szíves, gyere Hogy addig. belül maradok?
Mit akar ez mondani, hogy belül maradok? Hát te is igazgató vagy, nem? Igen, de akik nézik, azok nem igazgatók, azok meg fogják érteni. Ránk tudnak állni ebben a gondolatkörben? Elnézést, bocsáss meg egy pillanatra. Te, sor kerül ma az én öngyilkosságomra? Nem, szó sem lehet róla. Holnap éjjel veszünk. Akkor én most elmehetek? Persze, nyugodtan, menj haza. Kösz, diszpót majd küldjetek. Szevasztok. Na, van az a jelenet, amikor Tatár hazajön külföldről, és mindenki azt várja, hogy a nyilvánosság előtt tiltakozik. Én szerintem ebben tökéletesen bennem, hogy itt nem csak az ő érdekeit sértették meg, hanem a másokét is, nem? Na, rendben van. Erre már még visszatérünk. Pillanat, akkor vegyük tovább, jó? Tehát csak ha belül maradok, tudom menteni, ami menthető, de milyen áron? Valamilyen árat mindenért kell fizetni. Az élet más, mint amilyennek te az iskolában tanítod. És azt akarod, hogy ezt a züllött szellemet terjesztem az iskolában, de ez a züllött szellem kell ez? Kell, marad. Na akkor jó, tehát menjünk tovább. Köszönöm a jelzőt. Tehát hajlandó leszel pár szót mondani bíróiknak, vagy folytatod ezt a gyerekes tüntetést? Nincs más eszközön, folytatom. Összeállítottam Tatár hazaérkezését. Meg tudná nézni? Amíg színészekre várunk, lesz időm. Ha akar, maradjon itt. Úgy hallottam, maga eredetileg rendezőnek készült. Csak a második felvételig jutottam el. Nem, árt az egy vágónak se, ha látja a felvételt. Jó. Bocsáss meg egy pillanatra, ne haragudj még egyszer. Ez a bosszú, ez kell? Bosszú? Vártja? Ja, igen, erről már beszéltünk. Ezt nyugodtan ki lehet húzni. Sőt, ugorhattok egészen oda, amikor Anna azt mondja, hogy engem nem kényszeríthetsz, hogy részt vegyek a színjátékot. Igen. Te mindig kivágod magad valamivel, de engem nem kényszeríthetsz, hogy részt vegyek a színjátékot. Te is játszol, csak te a hőszerepére aspirálsz. Hálásabb szerep, több taps jár érte. Ne hagyjuk ezt. Nem bíró és az én megalkuvásom izgat téged, hanem az, hogy Juditot is meghívtam, pedig csak azt akartam, lásd, mással jár, nincs okot, féltékenység. Engem nem érdekelnek a nőügyeim. Nincsenek nőügyeim. Voltak is, vannak is. Az a szörnyű, lassan már semmi sincs benned, amit félthetnék, igen. Köszönöm, hogy kimondtad végre, hogy nem érdekellek. Ha nem érdekelnél, akkor nem veszekednék veled. De most el kell döntened. Neked is el kell döntened. Igen, gyerekek, nekem el kell mennem. Nyugalom, az autó kint áll beindított motorra. Csináljunk egy teljes próbát, gyorsan. Hány perc a jelenet? Hány perc? Vegyel fel valaki ezt a kávét, nem tudok mozogni, mert Köszönöm szépen, ki? Engem nem érdekel, ha én tudok dolgozni. Mondja csak, légy szíves. Engem nem érdekel, ha én tudok dolgozni, hogy ő milyen ember. Engem nem érdekel, ha én tudok dolgozni, hogy ő milyen ember. Karcsi, legyen kedves ide! Nem bíró is az én megalkovásom fáj neked, hanem az, hogy ide hívtam Juditot. Pedig csak azt akartam, lásd, mással jár, és nincs okot féltékenységre. Nem érdekelnek a nőügyeim. Nekem nincsenek nőügyeim. Voltak is, vannak is. Az a borzalmas lassan már semmi nem marad belőled, amit félthetnék. Nagyon köszönöm, hogy elmondtad, hogy nem érdekellek. Ha nem érdekelnél, azt hiszed, hogy veszekednék veled. Pedig most el kell döntened. Neked is el kell döntened. Kész. Na, gyorsan vegyük fel még egyszer, gyerekek, volt egy kis szövegzűr, azt mondja, hogy de milyen Bocsánatot kérek, ne haragudjatok, nekem el kell mennem 2 percen belül. 10 perc az egész. Nem, én megmondtam, hogy el kell mennem. Én az igazgatóm jobbágya vagyok, te is tudod. Viszontlátásra délután. Szervusztok. Leállunk. Duda! Duda! Kapcsoljatok ki, fiú. Mikor? Hánykor folytatjuk? Délután, amikor Sanyi visszajön, folytatjuk. Gyere velem. Itt a kocsi. Viszlát.
Változtatni akarsz a beállításon? A jeleneten akarok változtatni, nem az igazi. Nekem egy kicsit teátrális volt ez a mara. Tudom, hogy te nem értettél egyet a szereposztásomban. De én bízom benne. Hidd el, jól meg fogja csinálni. Most egy kicsit dekoncentrált. Szegény nagyon nagy bajban van. Férje beleszeretett valami fiatal lányba. És attól fél, hogy ott hagyja. Tényleg? Csak ezzel tud törődni, semmi mással. De én megpróbálom hozzáidomítani a figurát. Szervusz! Mikor jöjjek vissza? Bocsáss meg, Marám, ha egy pillanatra még maradnál, jó? Valamit Igen? meg kellene beszélnünk. Van ott az a rész, azt mondod, hogy bírót nem a ravassága, hanem a körülmények segítették. Ami délután veszünk fel. Igen. Mondjam el. Te azt mondod, hogy bírót nem a ravassága, hanem a körülmények... Nem a ravassága, hanem a körülmények segítették nyerekbe. Ilyen emberekre van szükség. Ez ma korunk hőse. Vedd tudomásul, hogy nem ti vagytok korunk hősei, hanem akik szembe mennek szállni a körülményekkel, akik vállalják a változtatás kockázatát. Bocsáss, ja. egy pillanatra, jó? Szeretném, ha még egyszer elkezdenéd onnan, hogy vedd tudomásul, de kevesebb pátosszal. Láthattad a szövegből is, ez az Anna egy értelmes nő. A férjének csak indulatai vannak, de Anna okos is. Na, jó? Igen, jó. Vedd tudomásul, hogy nem ti vagytok korunk hősei, hanem akik szembe mennek szállni a körülményekkel, akik vállalják a változtatás kockázatát, vagy legalább az akarásét. Mert elismerem, nagyon nehéz változtatni. Most már jó, most már sokkal jobb. Még egy picit szimpatió, de sokkal jobb. Ne haragudj, hadd mondjak valamit. Ezt a szöveget ezt nem lehet jobban elmondani. Az egész szituáció, ez hamis. Egy nő az nem ilyen. Nem ilyen kemény, nem ilyen száraz. Hát, ennek a nőnek vannak érzelmei, de teljesen számításon kívül, hogy ebben a jelenetben ennek semmi jele nincsen. A férj idehozza a szilveszterkor a szeretőjét a nő házába. Igen. Ez egy nőnek rettenetes. Nem haragszol, hogy ezt... Dehogy haragszom, mondd nyugodtan. Szerintem a nőt ez izgatja a legjobban. Az egész jelenetet erre kellene felépíteni. Maradhatnak ezek a gyári dolgok is. De érzelem nélkül sokkal hatásosabb lesz, hidd el nekem. Nem haragszol rám? Dehogy haragszom, mondd nyugodtan. Mondhatom? Várj, inkább eljátszom. Maradhat úgy, ahogy eddig volt. A vendégek elmennek, Károly visszajön, és akkor lejátszódik az a jelenet, amit az előbb már próbáltunk. De akkor szeretnék egy heves összecsapást. A nő a férfi képébe vágja, hogy elege volt az egészből, nem bírja a hazugságokat, itt hagyja a férfit. Elkezd átöltözni, oda rohan a szekrényhez. Mikor már félig le van vetközve, akkor a férfi oda jön hozzá, gyere ide hozzám, gyere, ölelj át hátulról, ne engedj el, fordíts magadhoz, ölelj meg. Miért nem vagyok én elég neked? Mi az, ami hiányzik neked belőlem? Ezt érdemeltem én 10 év után, hogy idehozod a szeretődet. Jól van a szerelmedet. Annál rosszabb az nekem. Azt mondod, hogy szeretsz. Tehát milyen szerelem az, amelyik megosztható? A szerelmet azt nem lehet megosztani. Ölelj meg. Ölelj, szorosan. És akkor oda mennek az ágyhoz, a férfi oda viszi a nőt az ágyhoz. Igen. Lefekszenek. A gép az föléjük jön, és akkor egy kétségbeesett szeretkezéssel lenne vége a filmnek. Jobb így, nem? Érdekes, amit mondasz. Csak egy kicsit elüt a film eddigi menetétől. Hát az a jó. A te filmedben folyton csak vitatkoznak, abban nem történik soha semmi. Végre történne benne valami. De én ezt nem akarom feloldani. Hát ez nem feloldás, ez csak hatásosabb. Igazán itt az ideje, hogy csinálj egy sikeres filmet, nem? Miért vagy olyan makacs, mond? Kérlek szépen, találtam én egy japán mesét, amit szeretném, hogyha az Anna Károly jelenetben elmondanál. A hercegnő nagyon szereti az embereket, de isteni sarjadék lévén nem mehet közéjük. Addig könyörög, amíg... Na! Engednek a kérésnek, de csak állarcban mehet ki az utcára. Évekig járkál így az emberek között. Segít nekik, de amikor trónra akarják ültetni,
és le kell vetni az állarcot, kiderül, hogy az az arcához nőtt. Nagyon szép. De mi köze ennek a jelenetünkhöz? Vagy hogy te milyen filmet akarsz csinálni? Csak annyi, hogy én nem szeretném, ha állarc nőne az arcomhoz. Még a siker érdekében sem. Jó. Felejtsd el, amit mondtam. Gyere el velem. Tudod, belebonyolultunk egy építkezésbe, és hogyha nem vagyok ott, akkor nem csinálnak semmit. Amíg Sanyi vissza nem jön, addig van idő. Ne! Különben is olyan nehéz eligazodni a politikában. Itt vagyok például én. Sok mindent átéltem. Főiskolát végeztem meg, amit akar. De még én sem tudom eldönteni, hogy kinek van igaza. Ha az egyik írót olvasom, annak adok igazat, ha másikat, akkor pedig annak. Amit tegyek? Lemondok arról, hogy véleményt alkossak. Inkább elfogadom a szakemberek ítéletét. Könyörgöm, ez nem szakkérdés, amit rábízhatunk a mesteremberekre, mint az autót. Hogy milyen legyen az ország körülöttünk. Ne strapáld magad. Tudod, mit mond az ország? Köszönöm szépen, jól vagyok. Hagyjanak engem békén. És őszintén szólva azokat a szövegeket sem értem, amiket te a számba adsz. Itt van ez a két egészséges ember. Van kocsijuk, lakásuk, munkájuk, utazhatnak ahova akarnak, mégis világmegváltó vitákba bonyolódnak egymással. Az élet az nem ilyen. Ha egy nő féltékeny, azt megértem. De ez a korunk hőse história, ne haragudj, ezek árnyalatok. Nem árnyalatok. Vannak emberek, akiket ez a kérdés nagyon izgat. Lehet, hogy vannak, de én nem találkoztam ilyenekkel. Hány dátumot ígért már meg? A pénzt azt persze felvették. Higgyen nekem, nagyos asszony, én mindent megtettem. Hol vannak az emberek? Jönnek, útközben. Jönnek! 11 óra van. Ma se dolgoznak, ugye? Nem kezdtek egyáltalán a felső szintet sem. Nem, persze. Ha csak szombat és vasárnap dolgoznak, akkor nem megyünk semmire. Hol vannak a műanyagcsövek? Ezzel is becsapott engem. Kérem, drága nagyságos asszony. Abba azt mondta, hogy már itt is vannak. Igaz? Itt vannak? Egészen biztosra mondták, de hát késik. Igen, kértem, mondtam, akkor megrendelem Maszeknál. Most itt állunk. Kérem, nagyságos asszony, műanyag csövet De Maszek kértem, nem kap. mondja meg. De nem kap, mert De exportál. szerzek, hát kérem, írja fel, és én megszerzem. Jó, rendben van, kér. Ne változtass. Ne törődj vele. Mit számít, hogy egy színésznő még nem találkozott olyan emberrel, amilyen én vagyok? Az igaz, a mi korosztályunkból sokan elfáradtak. Hogy még rosszabbul jártak, mint az a szegény tatárbandi is. De azért vagyunk még egy páran, akik nem adtuk fel. Ne pártolj el tőlünk. Ehhez nincs jogod. Mondd, nem ismersz valami fejest az iparban? Lesz? Várj egy kicsit. Nem neked mondtam. Igen, de mikor? Jó, hát ha ráérünk, akkor felhívlak. Jó, szervusz. Mit mondott? Le akar vinni egy vidéki üzembe, nagyon büszke rá, ő kezdeményezte. És engem is meghívott? Pedig csak annyit mondtam, hogy egy csinos nő. Nagyszerű, holnap úgyis szabad vagyok, és hogyha befejezzük ma a forgatást, akkor te is az leszel. Ha befejezzük. De Sanyi holnap úgyis forgat a tévébe, nem ér rá. Nem ő miatta. Azt hiszem, neked van igazad, kell még valami ebbe a jelenetbe. Újra átnézem. És úgy alakítod, ahogy én kértem? Fogalmam sincs.
Szervusz. Ne változtassa jelenetem. Én nem békülhetek ki Károlyra. Lehet, hogy ez a szerencsétlen színésznő megbocsát. Ezt a házat is azért építeti, hogy visszacsalogassa férjét minden áron. Én nem ilyen vagyok. Nekem nem kell valaki minden áron. Anna szereti Károlyt, már pedig szereti. Viselkedhet megértőbben. A színésznő alkata... Ne hárítsd rá a felelősséget a színésznő alkatára, hogyha nem jó. Játszasd mással. Nem akarok botrányt. Persze, te sose akarsz botrányt. Sokkal kényelmesebb elkenni a dolgokat. Rengeteg pénzbe kerülne, ha újra felvennénk a jelenetet. Az a legdrágább, hogyha a filmben nem az van, amit te akarsz. Nem változtatok a lényegen, csak figyelembe veszek bizonyos adottságokat. Ne csinálj belőle más embert, mint amilyen vagyok. Nekem kell eldönteni, hogy milyen Anna. Én találtam ki. Nem igaz. Rólam mintáztad. Más nő is van a világon rajtad kívül. Én vagyok Anna. Csak nem mered bevallani, mert még mindig szeretsz és bánt, hogy ott hagytál. Te mentél el. De te hagytál ott. Ha egyáltalán velem voltál valaha is. Minden esetre szép tőled, hogy legalább ezzel a filmmel üzensz nekem. Belátom, tévedtem, szeretlek. Gyere vissza hozzá. Nincs semmi, amit be kellene látnom. Ne szégyeld. Aki ismer, úgy is tudja, azt véded ezzel a filmmel, amit a kettőnk életében nem mertél vállalni. A feleség jogát, hogy részese legyen a férje életének. Feleség. Mikor voltam én a te feled? A filmben egy mérnökről van szó, és nem kettőnkről. Persze, egy művész az más. Az én életemnek csak akkor van értelme, ha filmet csinálok. Az enyémnek meg akkor, ha megosztod velem a gondjaidat. Mindig van, amit nem tudok megosztani. Amíg ki nem hordtam valamit, ugyanúgy csak az enyém, mint a gyerek is, csak az anyjáé, amíg a hasában van. Folyod a régi nótát. Pedig a filmed is bizonyítja, hogy megbántad az önzésedet. Jobban hiszek a filmednek, mint a sértett hiúságodnak. Miért nem örülsz nekem? Én vagyok a koronatanú, hogy nincs igaza a színésznőnek. Hogy igenis van ilyen asszony. Én vagyok. Ne érts félre, én nem akarlak lebeszélni arról, hogy valaki öngyilkos legyen a filmedben. De ebben a konkrét esetben, amelyet sajnos ismerek, egyáltalán nem volt indokolt ez a kétségbeesett lépés. Egy öngyilkosságot soha nem lehet tökéletesen indokolni. Erről van szó. Csak gyengíti a dráma igazságát, ha nem elkerülhetetlen, ami történik. És szerepet kapnak benne véletlenszerű elemek is. Ebben a konkrét esetben még azt is vitatták, nem véletlen gázrobbanás volt. Amíg meg nem találták a búcsúlevelet. Hát igen. Én mégis azt mondom, nem való filmre minden, ami megtörtént. Az igazat mond, ne csak a valódi. Ebben az esetben a valódi tökéletesen fedi az igazságot. Csak hogy a nézők úgy érthetik, hogy ha nálunk egy vezető tisztességes, annak öngyilkosnak kell lennie. Ez pedig túlzó általánosítás, nem? Miért értenék úgy? Nekem ez a halál azért kell, mert hangsúlyoz valamit, amit másképpen nem tudok hatásosan kifejezni. De hát, magad is elismered, hogy ez hatásvadászat a filmedben. Te, miért félsz te annyira egy megtörtént eset felidézésétől, amit mellesleg te mondtál el Somosnak, a filmnovellám íróján? Ez a tatár, ez valóban ért? Jó, nevezzük tatárnak. Valóban meghalt, de a lényeg az nem ez. És öngyilkos lett? Sajnos. Hát halál az kell a filmbe.
szerelem és halál, enélkül nincsen jó film. De nem kell neki feltétlenül öngyilkosnak lennie. Érheti valamilyen baleset is, és akkor az öngyilkosság az elkerülhet. Kitűnő ötlet. Mondd már rá, nem kellene inkább ezt a csőgyet megbeszélni? Már megbeszéltük, lesz cső. Innen van az a nagy egyetértés, mi? Hát csak nem képzeled, hogy ezért. Nézd, a halál dolgában igazat adtam, de neked is be kell látnod, hogy a film befejezését meg kell változtatnod. Tudja, miniszterhelyettes elvtárs, a film végén van egy jelenet, ahol a férj meghívja magukhoz azt a férfit, aki miatt Tatár öngyilkos lett. Nagyon jó szituáció, nem vitatom. És akkor Károly, a férj valami olyasmit mond, hogy nincs mese, tudomásul kell venni, hogy a kor a karrieristáknak kedvez, hogy csak az alkalmazkodók kerülhetnek vezető állásba, a zsoldosok. Marám, ha már idézel, akkor idézhetnél pontosabban is a könyvben. Bocsáss meg, nem tanulhatom meg minden kollégám szövegét, de nem ez a lényeg. De igen, ez nagyon érdekes. Remélem nem rám gondoltál, amikor ezeket írtad. Ha rád gondoltam volna, akkor most nem lennék itt. Bár az ellenségeim is hallanák ezt. Na, neked is van. Kinek nincsenek, igaz? Nem számít. Halljuk a művésznőt. Akkor Anna azt mondja a férjét. Bocsáss meg, Marám, hogy visszaveszem a szót, de szeretném Pistával befejezni. A vallatás? Nem vagy köteles válaszolni. Egy feltétellel válaszol. Ha megcsinálod azt a filmet az üzemről, amit megígértél, áll az alkú? A végén én leszek a filmedben a vádlott. Ne félj, áttettem az egészet egy másik iparágba. Meg kell értened. Engem nagyon megrázott ez az öngyilkosság, végül is én hoztam őt erre a területre. Gyakran találkoztatok? Főleg értekezleteken. Ő nem volt az az ember, aki a fél életét a főnöke irodájában tölti, hogy informálja őket. Pedig ebben az esetben hasznos lett volna. Mivel nem jött, én azt hittem, minden rendben van. Lehet, hogy én is hibás vagyok. De hát neki is tudnia kellett, hogy az, akit te bírónak nevezel a filmedben, mit főz titokban, egy igazgatónak is jeleznek, és ha szól... A bíró már jó előre készítette a maga számára a talajt. Hogy nem fogtatok gyanút? Mert bíróik az utolsó pillanatig ugyanazt a szöveget hangoztatták, amit Tatár. Miért nem kényszerítetted bírót és a klikjét, hogy terítsék ki a kártyáikat, és bocsássák nyílt vitára az elképzeléseiket? Nem, semmit nem tehettem. Bíróik nem szekték meg a játékszabályokat. Na látod. Ezért nem hagyhatom ki az öngyilkosságot a filmből, mert nem szekték meg a játékszabályokat. Csak egy ember öngyilkossága érzékeltetheti eléggé a kérdés súlyosságát. Ne túlozz. Ha mások az erőviszonyok, én nem lettem volna kénytelen lenyelni azt, ami történt. Még később is segíthettem volna. Éppen az Tatárnak a legnagyobb hibája, hogy nem mérte fel a szemben álló erőket, de legalább tanácsot kért volna. Hányszor mondtam neki, nem elég egy jó elképzelés, azt meg is kell valósítani. Ha kell taktikázva, ha kell ravaszkodással, minden törvényes eszközt felhasználva, különben a maradiság győz. Miért nem szorított sarokba a barátodat? Letűrt, hogy Tatárra hárítsák a felelősséget. Sosem bocsátaná meg, ha mégis életben hagynád, ahogy a barátot szeretné. Persze bárkinak így kényelmesebb volna. Akkor semmi sem jóvá tehetetlen. Lemondott, napirendre lehet térni fölötte. De Tatár meghalt. Úgy irigyellek. Te művész vagy, nyugodtan álmodozhatsz, kesereghetsz. Én hivatalnok vagyok, köt az állami fegyelem. Nem engedhetem meg magamnak a kedvetlenség luxusát. Nekem naponta döntéseket kell hoznom, még akkor is, ha kétségeim vannak. Ha te tudnád, hogy hányféle nyomás nehezedik ránk jobbról is, balról is. Apológiát forgatnál arról, ami nálunk van, ahelyett, hogy elbizonytalanítanád az embereket. Hát miért nem mutatjátok meg nekik a kivezető utat is? A perspektíva is része a valóságnak. Akár csak a negatív perspektíva. Érdekes módon ezt soha nem hiányoljátok, pedig ami fejlődik, az visszafelé is fejlődhet. Az emberek biztatást várnak tőletek, hogy érdemes dolgozni. Te mindig nagyon szeretted az idézeteket. Emlékszel, ki mondta ezt? Az igazság mindig forradalmi. Mindig, érted? Nem csak amikor nekünk úgy tetszik. Elnézést! Sokáig titkolózzak még, Bádoki elvtárs. Csak egy pillanat még, kedves Mara. Jó, várunk. Nagyon szerencsétlen dolog lenne, ha ráismernének az eredeti történetre. Nem miattam, miattad. Bíróik mögött olyan erők állnak, amelyeket, mint láthattad, magam sem mertem érinteni. A mi szakmánkban csak az olyan vállalkozásnak van értelme, amiért vagy Mária Terézia rendjár, vagy főbelövés. Ne hagyj engem életben. Úgyse tudnék az ilyen bírófélékkel egy levegőt szívni.
Inkább maradjon ki a sorsom a filmből teljesen. Úgyse tipikus. Félre is magyarázhatják, ellenünk fordíthatják. Ja, bocsásson meg. Menjünk vissza az elejére. Jó, álljon meg. Vegyük onnan, ahol szippant. Rendben van, vigyétek el, itt Megyek, minden átnézem a szöveget. Készek vagy, papír. Igen, mehet. Ismered azt a viccet a férfival meg a tevével a sivatagba? Mindjárt elmondom. Tessék, várj egy pillanatig. Megfognál egy pillanatra? Rájövős. Csinálni, akkor engem nem érdekel az önző aljas. Szervusztok, jó estét, hogy jó reggel. Csak Nem azért mondom, de éjfél van, azt hiszem illene elkezdeni a munkát. Jó estét, jó estét, szervusz anyikám, szervusz, szervusz drága Marám. Na, kezdhetjük? Marám, akkor arra kérnélek, hogy menj oda a szekrényhez. Kinyitom a szekrényt. Te, a szekrény lehet is nyitva volt. Sanyikám, bocsáss meg egy pillanatra, a jelenet elejét nem próbáljuk, azt már próbáltuk, jó? Csak a jelenet végétől. Majd indulunk előre, jó? Jó, és ahogy ő elindul, a párt úgy indul. Rendben van. Na gyerünk, csináljunk egy próbát. Próbát Én meg piros vagyok egy kicsit. Próba lesz? Kérem szépen, mehet a próba? Igen. Ha valaki enged dolgozni, vagy éppen támogatja, amit meg akarok csinálni, akkor engem nem érdekel, hogy önző vagy aljas, egyáltalán nem érdekel a Pillanat, itt valami nem stimmel, nem kaptál új szöveget? 2 napja meg kellett, hogy kapjad, kézbesítő viccet. Nem tudok arra, hogy új szöveg van, elég furcsa. Még jó, hogy nem tanultad meg a régit. Legalább most megkaphatnál? Szösszed a szöveget? Adjon valaki egy szöveget. Olvaltál nyugodtan, Sanyikám. Miért nem küldtél? Nem kapta meg, ugye? Ez megint újabb fél Jó, óra. jó, csinálja. Na jó, álljon vissza mindenki a helyére. Igen. Ennyi elég lesz, ugye? Api, elég? Jó lesz. Jó lesz, papi? Bocsánatot. Teljesen tönkreteszed a filmet. Mi? Én nem ezt a szerepet vállaltam. Bájgónál csináltál a figurából. Ennek így semmi értelme. Ne haragudj, még végig se olvastad, és már is kinyilatkoztad. Szerintem sokkal izgalmasabb, mint az előző jelenet. Károlynak itt nincs semmiféle tartás. Az eredetiben volt valami koncepció, amit védett, és amiben én ugyan nem értettem egyet, de hát én azért vállaltam ezt a szerepet, hogy leleplezzem, hogy az ilyen Károlyféle figurák magánykodása és gentriskedése mögött nincs semmiféle jellem. Erre te feloldod az egészet ilyen hatásvadászó jelenettel. Ne haragudj, azért, mert valaki kijön az igazgatójával, még nem feltétlenül gazember. Akik az ember, azt nevén kell nevezni, akár színigazgató, akár gyárigazgató, Köszönöm. nem? Te könnyen sztárkodhatsz, kivételezett helyzetben vagy, de gondolj azokra, akiket nem véd a hírnév. Engem aztán nagyon véd. Ha nem tudnátok, az igazgatón beosztott egy új darabba csak azért, hogy ne tudjak elmenni veletek Varsóba felvételre. Hát ez lehetetlen. Kint van a próbacédulán, pár mondatos szerep. De megállapodtunk. Ez egy gazember. Na, érdekes. Róla kimered mondani, hogy gazember? Róla, mint Károlyról, nem? Bocsáss meg, én bevallom, hogy én nem nagyon szeretem az ilyen sommás kifejezéseket. Most kicsúszott a számom. A te forgatókönyvedben olvastam. Anna mondja bíróról, hogy gazember. De ez nem jelenti azt, hogy ez az én véleményem, ez az Anna véleménye. De Annának igaza van. Na jó, hát akkor kezdjük el a próbát. Szóval 2 beállítás van. Hidd el nekem, Én azért hívattam ide Juditot, hogy gyerekek, most vagy próbálunk, vagy beszélgetünk. Bocsánat. Elnézést kérünk, most lesz próba. Csend, tessék. Én azért hívattam ide Juditot, hogy bebizonyítsam, hogy mással jár, és hogy nincs okod a féltékenységre. Ezzel akarod legalizálni Judittal való viszonyodat. Ha ő kell neked, akkor menj el. Én nem tartalak Anna, vissza. nyugodj meg, én mindent megmagyarázok. Nem értem. Ne haragudj.
Miért kell ezt a Károlyt felmenteni? Tudnék, ne haragudj, nem értelek. Elkapsz valami eredetit, bemutatsz egy olyan gyilkosságot, aminek az elkövetői egyetlen tételes törvényt sem sértenek meg. Na már most, ha a törvény nem bünteti az erkölcsi rétséget, akkor a művészet is hagyja futni a gyilkosokat? Kérlek szépen, szó sincs semmiféle felmentésről. Csupán csak arról, hogy bizonyos módszerek elítélése nem... Mi az, hogy bizonyos módszerek? Miért kell ezt a nyilvánvaló erkölcsi csődöt ilyen összeborulással feloldani? Bocsáss meg, egy ilyen összeborulás férj és feleség között, ez egészen természetes. Én nem értem, most mit erőszakoskodsz? Elnézést, művésznő, jó lesz? Jó, igen. Hát engem megőrít ez a tyúk, egyszerűen megőrít. Miért kellett ráosztani ezt a szerepet? Nem lehetne kiadni a jelenetből? Kérlek szépen, olvasd át még egyszer figyelmesen, és akkor meglátod, hogy ez az erotikus fellobbanás, ez csak elodázza a szakítást, de nem old meg semmit. Én azért hivattam ide Juditot, hogy lásd Azért problémázgat annyit, mert nem tudja a szöveget. Fizetem, abban is baj lesz. Ha meg nem fizeted, akkor megint rám húzzák a vizet. A gyerekek készülünk el. Eldöntötted végre, hogy megölött Tatárt, vagy sem? Légy szíves, maradj életben. Miért kell ennyire merre szívni, hogy bíróik ilyen eszközöket használtak ellened? Gondolj csak vissza, amikor a csendőrök azt hazudták neked, hogy a feleséged mindent bevallott csak azért, hogy megtörjenek. Te egyáltalán nem csodálkoztál, sőt, természetesnek vetted. Pedig szétvették a bordádat, azt mondtad, osztályharc. De miért nem fogod fel ezt is úgy, hogy osztályharc? Igen, de ha az embernek vannak erkölcsi normái, és ha ezekhez tartani akarja... Ne hárítsd át a felelősséget Tatárra. Akár életben marad, akár nem, te mindenképpen felelős vagy emberileg. Én nem akarom a Don Quixote szerepét játszani. Ez a meccs már le van futva. Nincs lefutva. Soha semmilyen meccs nincs lefutva, amíg élünk. És a Tatár úgy... Csendet kérek, gyerekek, próba. Azért hívtam el ide Juditot, hogy bebizonyítsam, hogy mással jár, és nincs okot féltékenységre. Így akarod legalizálni Judittal való viszonyodat. Ha ő kell neked, tessék, menj el, én nem tartalak vissza. Anna, nyugodj meg, mindent megmagyarázok. Editet is megmagyaráztad, aztán később elmondtad, hogy mégis a szeretőd volt, ne? Anna, ezt nem teheted. Bocsáss meg, Sanyikám, pillanatra arra kérnélek, hogy menj közelebb hozzá. Igen. Vedd észre, hogy milyen asszony. Nem ölel meg? De. Na, mert ha nem ölel meg, akkor nem tudom eljátszani. Megölelem? Hát hogy lehet megölelni? Anna nem hagyhatja, hogy megöleljem. Hát egy halottál között. Ez a halott, ez húzza alá. Tessék, rendben van, menjünk tovább. Na tehát, Anna, azért hívattam ide Juditot. Bárcsak, Sanyi? Igen. Pillanatra ne haragudjatok, marad drága. Megkérnélek, vigyázz arra a fényre ott. Igen, jó, ne bújjak el, jó, igen. Marán, megkérnélek, hogy fordíts neki hátat, jó? Nem bírsz a szemébe nézni a férjednek ebben a szituációban. Ja, igen? Na, jó? Ja, jó. Azt mondod, hogy szeretsz, de miért... Ne. Ja, jó. Azt mondod, hogy szeretsz, de milyen szerelem az, amelyik megosztható? A szerelmet azt nem lehet megosztani. Gyerekek, mit mondok, sugjon valaki, sosem leszünk túl ezen a jeleneten. Megcsókolod előbb a vállát, aztán az arcát, a száját, és csak annyit mondasz, semmi sincs megosztva, te vagy az egyetlen. Na, tehát akkor nekem most az ágyhoz való meneterig nincsen szövegem. Tőlem fel is vehetjük, de lehetőleg spontán, mert a szerelmi jelenet az úgy jó. Sanyikám, legalább a mozgást jelezzétek, nagyon szépen kérlek, jó? Igen. Na, kezd el még egyszer, drága Marám, onnan az áriától. Igen. Azt mondod, hogy... Azt mondod, hogy szeretsz. De milyen szerelem az, amelyik megosztható? A szerelmet azt nem lehet megosztani. Pillanat, ez most nagyon jó, de arra szeretnélek kérni, drága Marám, ne oldódj fel olyan hamar. Igen. Sokkal, de sokkal jobban kéresd magad. Na, kezdjük el gyorsan még egyszer. Csendet kérek, próba lesz. Azt mondod, hogy szeretsz. De meg lehet osztani a szerelmet. Ami már megvan osztva, az nem teljes. És hogyha nem az, akkor inkább ne legyen semmilyen. Semmi sincs megosztva. Te vagy az egyetlen. Tudod? Tudod? Nem. De. Nem. De. Pillanat! Igen? Bocsássatok meg, nagyon jó, tényleg nagyon jó, de... Jó van. De, Sanyikám, most tőled szeretném kérni, hogy először vedd észre, és csak a szöveg után nyújj hozzá. Az ő szövegem után. Csak az ő szöveg. Na, menjünk végig most, jó? Na, Menjünk csináljuk még egyszer gyorsan. Azt hiszem, az a jó, ha a vállát fogod, ugye? Igen. Na? Én jelben állok? Igen, nagyon jó helyen vagy. Azt mondod, hogy szeretsz. Tehát meg lehet osztani a szerelmet. Ami már megvan osztva, az nem teljes.
És hogyha nem az, akkor inkább ne legyen semmilyen. Semmi sincs megosztva. Te vagy az egyetlen. Anyukám, tedd följebb a kezed. Ne. De. Így jó a kezem? Igen. Meddig látszom, eddig? Igen? Igen. Jó, jó, jó. Semmi sincs, de... Nem. Nem. Egy pillanat, álljunk meg, gyerekek, jó? Na, hagyjátok abba, gyerekek. Ez majd utána, jó? Nem nyomd el az orrom. De közben... Ez nem volt felvétel. Ugye ez nem volt felvétel most? Nem. Na gyerünk. Szeretem most már komolyan megy az idő. Most megy az idő. Most már jó. Tehát? Nem látszik a számos semmi? Nem, rendben. Na, gyerekek, kezdjük a próbát. Na jó, mehetünk. Azt mondod, hogy szeretsz. De meg lehet osztani a szerelmet. Ami már megvan osztva, az nem teljes. És hogyha nem az, akkor inkább ne legyen semmilyen. Semmi sincs megosztva. Te vagy az egyetlen. Ne. De. Ne. De. Gyerekek, akkor csináljuk meg, de ne úgy, ahogy egy magyar filmbe szokták. Úgy gondoltad, hogy én levetköztetem Annát, vagyis hát Marát, természetesen akkor, hogyha beleegyezel. Nem tudom, talán vegyük fel végig, aztán majd elvágjátok ott, ahol gondoljátok. Jó? Akkor csináljunk egy feltételt. Igen. Ott kiürítettem a műtermet, hogy ahol megy, Jusszikám, nagyon kérlek, ne csinálj, nem csinálunk fotót. Mindenki kimegy, Szöszi, te is, Dongó, légy szíves. Köszönjük szépen előre is. Tessék, gyorsabban! Van még egy kis időd, mindjárt befejezik a maszkpróbát. Csinálj csak nyugodtan. Bár 5-re ott kell lennünk, azt tudod. Jó. Nekem is ilyen filmet kellett volna forgatnom. Miért? Valami baj van a muszterral? Nem, tudod, még nem láttam. Tatár kezébe is kardot adhattam volna. Meg a bíróéba is, és azok előtt kellett volna vívniuk, akiknek a bőrére ment a játék. Mert látszólag még ellenfelek sem voltak, pedig a tatár halála bizonyítja, hogy küzdelem volt itt a javából. Az a baj, hogy futni hagyod a gyilkosokat. És nem mersz egyértelműen igazat adni a hősödnek. Csak annyira adhatok igazat, amennyire igaza van. Ilyen nincs. A néző szeretni vagy gyűlölni akar a moziban, nem pedig mérlegelni. Provokálni kell a nézőt. Sok hatás nélkül nincs művészet. Annyi szenzációt látnak a tévében, hogy csak a botrányosra figyelnek oda. Miért? Te mered vállalni a botrányt, hogy inkább ott hagyod a színhádat, ha nem engednek ki Varsóba forgatni? Ne haragudj, nekem a színpad az életem. Akkor miért tőlem kérsz tanácsot? Mit kiabálsz? A filmedben legyél ilyen radikális, Károlyal szemben, ne vele. Mást kell mondjak egy népszerű színésznek, akit számon tartanak, aki valóban kivételezett. De egy mérnököt kitart számon. Még ha műszaki igazgató is. Nem tetszik a pofája, nincs, aki megvédje. De a te pofádat pár hétig nem látják, a közönség rögtön reklamál. A közönség igen, de érdekel ez egy igazgatót. Jobban, mint egy mérnök vagy egy munkás főnökét. Garantálom. Ne viccelj már. Én a kivételezett. Ne szégyeld magad. Minden magyar állampolgárnak kijárna az a kivételezettség, hogy számon tartják a teljesítményét. Hogy megvédi őt a nyilvánosság, ha nem is olyan nagy közönség, mint téged, de legalább egy kis közösség. Az Isten se tudja követni a te dialektikádat. Miért? Ha egy színész paríroz, az megalkuvás. Ha egy mérnök, az nem, az menthető. Igen, de te, mint színész, nem vagy annyira kiszolgáltatva, mint Károly. És nem volna igazságos... Na látod, ezzel a nagy megértéseddel teszed tönkre a filmjeidet. Tudod? Bedobtam, hogy menjünk le az utcára. Magának melyik tetszik?
Vegyük mégis a második verziót. Ahogy gondolja. Na mi a véleménye? Nem valami lelkes? Nem. Nekem sajnos egyik sem tetszett. Másképpen kellene befejezni a filmet. Legalább befejezni. Legalább? Igen, egy jó befejezéssel mindent idézőjelbe lehetne tenni, és akkor hitelesebb lehetne az egész. Biztos vagyok benne. Tessék. Én. Na jó, mondjam. Szerintem lehetetlen, hogy Anna és Károly ne lássa, hogy a mi körülményeink között nincs megoldás a kérdéseikre. Ezért hiteltelen az egész. Aki nem élt az 50-es években, az csak röhögni tud ezeken az áldrámákon. Forradalom. Az embereknek nem kell sem hétköznapi, sem semmilyen forradalmiság. Élni akarnak. És a problémáik sokkal konkrétabbak, és egyben sokkal általánosabbak, mint ezek a napi használatra legyártott szocialista-realista aktualitások. Elnézést. Befejezte? Itt van még ez a japán mese. Ha nem üt agyon, mondanék ezzel kapcsolatban is valamit. Az eddigieket alig, ha tudja ő berolni. És még életben van. Azt nem értem, hogy miért kell erkölcsi kérdést csinálni olyan dolgokból, amelyek nem azok. Például abból, hogy szerepet játszunk mások előtt. De hát mit tegyünk, hogyha másképp nem lehet létezni, csak úgy, hogy mindenkinek a szája íze szerint beszélünk. Szervusz. Tehát akkor föl is tudjuk szervezni. Sikerült mégis megszerezni a torainkat. Igen? Jó. Na, én azt javaslom, hogy menjünk. Fiúk, gyerünk gyorsan, emeljük meg! Figyeljetek, óvatosan! Óvatosan! Gyertek el, ne magyarázzak, az a karpátod a szüksége! Nagyon érdekes. Igen, jó pofa. Na, visszatérve a beszélgetésünkre. Nekem ugyanolyan furcsa, amit maga mond, mint magának Annáig gondjai. Tudniillik, én olyan forradalmi változásokat éltem át, és azoknak az Mikor emléke... élt át? Legintenzívebben még kölyökkoromban, 45 után. Ehhez nem tudok hozzászólni. Nem volt szerencsém megszületni erre a nevezetes dátumra. De azt tudom, hogy az én életemben egyetlen pillanat sem volt, amikor valami lényeges dolog az én állásfoglalásomon múlt volna. Na persze az, hogy lefeküdtem valakivel vagy sem. Az igen. Sőt, a pályaválasztáson is részben. De mindez csak a magánéletemet érintette. Én azt vettem észre, hogy nálunk a szabadság oda van bezárva, vagy kizárva, mondja, hogy akarja. Ha kilépünk a magánéletünk körein kívülre, akkor kényszerpályára kerülünk, ahol vagy sodródunk, vagy felőrlődünk. És akkor a maga hősei konformitásról, kompromisszumokról vitatkoznak. Mintha csak ők dönthetnék el, hogy melyiket akarják választani. Nehogy azt higgye, hogy én nem élem át sokszor, hogy nincs foganatja annak, amit mondok, hogy más irányba alakulnak a dolgok, mint ahogy szeretném. Mégse tudok lemondani arról, hogy megpróbáljak beleszólni. Nem azért, mert naív vagyok, hanem mert azt hiszem, a szabadság hiánya ott kezdődik, amikor elfogadjuk, hogy nem szólhatunk bele. Tudja, miért lettem 10 évvel azután, hogy a gyárba kerültem, éppen most vágó? Egy véletlen miatt. Mert Kurt Weiest, a maga vágóját baleset érte. Ha nem éri, akkor tovább ragaszthatnám a szalagot évekig, amíg valaki nyugdíjba nem megy és fel nem szabadul egy asztal. Na persze az is lehet, hogy így is ragaszthatom, a Kurt Weiest túl hamar meggyógyul. Látja? Drukkolnom kell a kollégám rokkantságáért. Hát ezért ne várja, hogy átéljem a maga hőseinek a vívódását. És ne várja egyetlen fiataltól sem. Mert ilyen tapasztalataink vannak. Ezért nem tudjuk egymást megérteni. Ne általánosítson. Miért ne érthetnénk meg egymást? Mondja, nevetséges vagyok. Szélsőséges, amit mond, de azt nem állítanám, hogy nevetséges. Nem a véleményem, hanem a magatartásom. Egyik sem. Nézze, nekem érdekem, hogy elmondja a véleményét, hiszen használ vele. De miért csak most mondja el? Mert csak most kérdezte. És ha nem kérdezem, akkor egyáltalán el sem mondja. Lehet. Miért? Fél tőlem? Magát csökönyösnek és türelmetlennek tartják. Olyannak, aki csak a saját mániáit mondja, bármennyit vitatkoznak vele. Nézted, nem takar túl sokat a kerítés? Szerintem nem. De azt hiszem, legjobb lenne, ha ezt együtt beszélnétek meg.
Jó, megyek utánad. Mi a véleményed? Jó lesz, ha itt kezdjük a fártot építeni? Persze, de már is fogjatok, az annyival is előrébb leszünk. Mi még menjünk, ígyunk egy kávét. Legalább addig nem zavarnak. Szervusz, régen láttam. Hogy? Kösz szépen, jó. Szervusz, Komár. Szervusz. Hogy vagy? Volt-e valami az éjjel? Engem meg Nem tudom, milyen lesz ez a kávé, de a rokonoknál jobbat kapunk, ezt garantálom. Ezt a diófát még a nagyapám ültette, amikor én születtem. Nem nőtt valami nagyra. Él még a nagyapja? Akkor halt meg, amikor az első filmemet forgattam, de tulajdonképpen soha nem tudta, hogy mi az igazi mesterségem. Moziban sosem volt, tévét sosem látott. Ha külföldön jártam, gyakran küldtem neki képeslapot. Végül úgy rendezte el magában a dolgot, hogy a filmrendező az valami utazóügynök. Ebben a hétben is halt meg. Amikor ebben a házban éltem, én se tudtam még, hogy létezik ilyen állatfaj, hogy filmrendező. Most a gyökereit mutogatja nekem. Fölösleges. Akkor sem értem magát. Azt hittem, hogy közelebb áll a véleményünk. Miért hiszi, hogy mindenki úgy gondolkodik, ahogy maga? Vagy miért akarja, hogy mindenki úgy lássa a világot, ahogy maga? Azt kérdezte tőlem, hogy mi a félelmetes magában. Megmondom. Ez az agresszivitás. Tehát maga is meg akar győzni engem? Nem. Nem. Úgy sem tudnám. Ne törődj vele, hogy ez a lány korszerűtlennek tartja a kérdéseidet. Az ő kívülállása sokkal inkább az. Hiába lobogtatja a születési bizonyítványát. De az utolsó jelenetet valóban újra föl kell venned. Te ennél sokkal többet tudsz. Hadd ki azt az ostoba féltékenységet. Az csak kisebbíti Annát. Én sem voltam féltékeny soha. Emlékezhetsz. Egy pillanatra megmutatnám a darúban a lámpával. Tetőzetetlen szoba az nem világos. Teljesen kiveszett, tehát Elnézést a késésért, de elhoztam a bátyámat is. Maguk már találkoztak, ugye? Hogyne, persze. Ő az? Igen. Miért nem hozza közelebb? Persze, mi már találkoztunk, szervusz. Jó estét, szervusz. Takaros kis ház. Igen. A film egyik főszereplője, Tatár, ebben lesz öngyilkos. Kisiparos a film főszereplője? Dehogy, gyárigazgató. Ja, értem. A munkásaival építette munkaidő alatt. Nem, ez a film másról szól. Pedig tipikus történet lenne. Akiről a figurát mintáztam, olyan szegényen halt meg, ahogy született. Na, ezt nem mint erényt mondom, csak mint tény. A kivétel erősíti a szabályt. Kár, hogy nem mész neki ezeknek a villáknak. Én ahányszor kijövök a Dunakanyarban, mindig felbőszítenek. Honnan veszik erre a 500 000 vagy annál is többet? Hát egy munkás átlagfizetése 2800 forint. Különben ennyi az enyém is 20 évi tanári szolgálat után, de ezt hagyjuk. Honnan veszik a 500 000? Nem mint filmrendező, az biztos. Filmnyomót akartál mondani, ugye? Azok is jól keresnek? Hát a villáik után ítélve jobban, mint a filmrendezők. Ne sajnáltasd magad. Ti is benne vagytok a liberális buliban. Különben már régen filmet csináltatok volna erről az egyenlőségről, ami itt nálunk virágzik. Mondj nekem egy olyan magyar filmet, amelyikben szó van arról, hogy még nincs itt az a bizonyos Kánaán. Ha akarod, én akár 10 is mondok. Mikor láttál utoljára magyar filmet? 3 éve. Nem érdekelnek az illedelmes suttogásaitok, amikor csak az ordítás segíthet. Akkor hogy mersz ilyen fölényesen nyilatkozni? Olvastam a kritikákat. És a kritikusok félrevezettek? Ha arról olvasok, hogy megint Horthyt vagy Ferenc Jóskát leplezitek le, akkor nagy ívben elkerülöm a mozit. Ferenc Jóska nem érdekel. Engem a ma érdekel. 10 évvel ezelőtt még szinte minden filmeteket megnéztem, mert akkor olyasmiről beszéltetek, ami engem is izgatott. De ma már ti is mellé beszéltek, mint mindenki más. Tudom. Nem lehet szabadon beszélni. De hát akkor találjatok ki valami cselt, ahogy Brecht mondta. Vagy verekedjetek. Kapcsoljunk be, gyerekek! Sarkokat is gyújtsátok meg! Pirotechnika a sarkot, ott az ablaknál menjetek ki! Hangosztály, ezt a tűzrobogást vegyétek meg! Elég nagy a tűz, indítsuk a felvételt!
Kettes kameránál mi a helyzet? Hármas kamera hogy áll? Hármas kamera indul, igen. Elkészülhetünk tatár kihozatalára? Indíts őket! Tehát, gyertek! Indíts, gyertek már! Jaj, könyörgöm, ez nagyon lassan, megyünk még egyszer gyorsan! Hármas kamera, hármas megy, vállaljátok még egyszer, gyerekek! Na hát akkor gyerünk! Na, gyorsan még! Csináljuk meg gyorsan, menjetek vissza! Papi, maradjon, hogy tűzök! Lovat, indítsatok, gyerekek, indítsatok, leég a ház! Kérjük még egyszer! Jó! Jó, jó, jó! Menjek, hogy álljak le. Le ne állj! Hangosztály! Hangosztály, menjetek közelebb, amennyire csak tudtok. Menj tovább! Ők csak itt. Hát ez is kész. Most már csak az Isten és a laboratórium kezében vagyunk. Hol van a bátyja? Elment. Hazament? Igen. Ugye nem haragszik rá? Nem haragszom. Tudja, ő csak akkor durva, amikor azt hiszi, vagy úgy látja, hogy mások nem végzik el rendesen a munkájukat. Mint például én? Mint a művészek általában. Ő a szakbarbár kémikus mindenben csak a mondandót, a hasznosságot keresi. Hát nézze, ha én elsősorban köszönöm szépen, nem használni akarnék azzal, amit csinálok, akkor nem bántanának a bátyjai. Szóval mégis megsértődött. Mind a ketten menthetetlenek. Hogy? Látom a bátyámon. Ő csak 10 évvel idősebb nálam, mégis átélt olyan dolgokat, amilyeneket én nem. Például 56-ot. Ő is magukhoz hasonlít abban, hogy mindenben ügyet lát, nem pedig konkrét esetet. Innen van a maguk hajlama a dogmatizmusra. Elnézést. Ha még egyszer mentegetőzik, akkor úgy fogom fel, hogy maga is öntelt szörnyetegnek tart, aki csak egyetértő véleményt tűr meg maga körül. Jó. Hát akkor remélem nem növeltem a gondját azzal, hogy elmondtam, hogy mások milyennek látják. Elsősorban nem az izgat, hogy engem milyennek látnak, inkább az, hogy én milyennek látom az embereket, és hogy valóban olyanok-e. Örülnék, ha megingattam volna. Pedig nem akart meggyőzni. Úgy látszik, csak tét kérdése, hogy agitátorokká váljunk. 368! Parancsolj! Álljunk le! Nem, gyere hát és tenj is neki, jaj! Persze. Jó, rendben van, igen. Jó. Kérem. Tessék! Tessék, kérlek. De. Kezdhetjük? Még nem. Most kezdhetitek. Tehát följöttök a lépcsőn. És a szöveg? Mondjátok, körülbelül nagyjából mondjátok azt, ami a szöveg lenne. Nem baj, ha nem pontos, majd utószinkronban megcsináljuk. Az Ariflex úgyis nagyon zörög. Jó. Hogy álltok a géppel? Készen vagyok. Csapó meg volt? Beforgattuk, mehetünk. Gép? Megy. Tessék. Igen, én is próbáltam. De tudod, hogy van. Ne legyetek annyira szomorúak. Ti még nem tudjátok a film végét. Még egyszer felvesszük. Ha mondjad, neked kell beszélni. Mi van, öregem? Bírod még?
Ezek már 5-ször mászhatják meg velünk a lépcsőt. Mire fölérünk, térdig elkopik a lábunk. Azt tudod, hogy ez egészséges? Az orvosok is mondják. Kész? Ne, szítja meg. Egy pillanatra légy szíves, gyere itt. Parancsolj! Elnézést, 3 perc az egész, mindjárt. Parancsolj, Kecsokó. Kezdhetjük? Hogy? Ugye Somos Kálmán novellájából készült a film. Igen, az ő novellája alapján. Egyébként ők 3 a főszereplők. És önök közül kinek van a legnagyobb rangja? Nekik van Kossuth díjuk, nekem nincs. Úgy értem a filmben. Ja, ott az enyém a legnagyobb rang. Én vagyok a vezérigazgató, Tatár Endrének hívnak, és az én öngyilkosságom körül zajlik a történet. És önnek, mint magánembernek, mi a véleménye az öngyilkosságról? Ellene vagyok. Nem old meg semmi. És ez a véleménye megnyilvánul a játékában is? Nekem azonosulnom kell a figurával. Köszönöm szépen. Gondolom sokkal könnyebb az áldozat szerepével azonosulni, mint például bíróéval, Tatár helyettesével. Nézze, annyi gonoszság azért szorult belénk mindannyiunkba, hogy ez ne okozzon nagy problémát. Különben is, mint színésznek az a dolgom, hogy az összes motívumokat összeszedjem, amivel indokolni tudom a magatartását. Tehát megérti a figurát, de elítéli. A legteljesebb mértékben elítélem, különösen ezt a simulékony, mindenkit hátba támadó módszerek. Én a nyílt szavak embere vagyok, mert ebből volt is már éppen elég bajom. Na de ez nem tartozik ide. Kezi csókolom, viszontlátásra. Szervusz, fiúk, ha valami baj van, szólja. Pozitív vagy negatív figurát játszik szívesebben? Emberi figurát, Ezen belül. akinek kiélezett helyzetei vannak. És ebben a filmben azt játszik? Szerettem volna. Csak szeretett volna. Magyarul mondtam, nem? Nem. Magyarul ez így hangzik. Volt egy lehetőség, egy érdekes konfliktus, de a rendező elkeni, mert gyáva megalkuvó alak, akinek fogalma sincs, mi hat a nézőre. Nem meri sokkolni a nézőt, pedig sokkolás nélkül nincs művészet. Nem mer állást foglalni, szar, unalmas az egész, amit csinál. Ezt akartam mondani. Én nem mondtam, hogy nem ér semmit. Én azt mondtam, hogy ha beledög lesz, akkor sem tudsz igaz filmet csinálni. Somosnak ebből a steril, kicentizett anyagából. Ha csak meg nem változtatod a novellát. Ezt te is tudod, és ezért vagy ilyen dühös. De nem mered megváltoztatni, mert félsz, hogy megakadályozza a bemutatását. Ilyen hatalma van nálunk egy írónak. Írónak? Először is Somos nem igaz író, hanem egy főszerkesztő, egy potentát, akinek nagyobb szava van, mint egy rendezőnek. Bocsánatot kérek, elragadtattam magam, tessék ezt letörölni. Nincs nekem most erre időm, ne haragudj. Ugye benne hagyhatom ezt a kis vitát? Gondolja, hogy ez érdekli a nézőt? Biztos vagyok benne. Visszahallgatjuk, jó? Magyarul ez így hangzik. Volt egy lehetőség, egy érdekes konfliktus, de a rendező elkeni, mert gyáva megalkuvó alak. Sajnos ez nem használható. Akkor most megkérdezem, amit eredetileg akartam. Hogy lehet az, hogy ennyire életveszélyes szakma a filmrendezés? Hogy szinte nincsen rendező, akinek ne lett volna már infarktusa? Mi okozza magukban ezt az állandó feszültséget? Hogy más kollégákban mi, azt nem tudom. Bennem talán az, hogy amikor filmet csinálok, labirintusban érzem magam. Ahol számtalan folyosón elindulhatok, de nem tudom, melyik vezet kifelé. Tehát az, hogy egyedül kell megkeresse a kijáratot? Nem egyedül. Mások is keresik, és néha teljesen eltérő irányba, és okos érveket is mondanak. Na, ilyenkor nehéz a helyzetem, mert a filmtől mindenki a maga igazolását várja, de az én igazságom nem azonos egyik rész igazsággal sem. És ilyenkor a legnagyobb az esély a bukásra. Egy rendező számára mi a bukás, hogyha kevés nézője van, vagy pedig ha támadják? Ha közömbösen fogadják a filmet, a támadást az esetleg ki lehet védeni, de a közöny az halál. Fél a bukástól? Félek. Jó napot kívánok! Sikos Annát keresem. Igen, ezt a számot. Úgy látszik, összekeverték, és a régi számot adták meg. Hogyan, nincs is telefonja? Igen. Nem tetszik tudni, véletlenül hol dolgozik? Nagyon szépen köszönöm. Köszönöm szépen. Viszontlátásra. Ha bevágjuk a közeléket, túl nagy hangsúlyt kap a közvélemény szerepe Tatár öngyilkosságában. Pedig miért érdekelni egy igazgatót, hogy mi a beosztottjainak a véleménye róla? Nem ők döntik el sem azt, hogy igazgató lesz, sem azt, hogy megy vagy marad. De Tatárt érdekli. Mint magánembert lehet? Az erkölcsi tartása akárcsak az Annái, társadalmi tényező is. Olyan kevesen vannak ilyenek. Egy okkal több, hogy beszéljünk róluk. Szervusz. Szervusz. Van egy perced?
Ha itt megfelel. Ha sietsz, én nem akarok föltartani. Bocsáss meg, elfeledkeztem a beteges érzékenységedről. A múltkor olyan mogorva voltál, azt gondoltam, még mindig haragszol. Azóta se láttalak itt. Forgatok egy új filmet, te is szerepelsz benne. Képzelem, micsoda hátdiát csináltál belőle. Nem téged akartalak megírni, csak ugye múltkor találkoztunk, akkor jutott eszembe, hogy tulajdonképpen a veled való régi vitáimat folytatom. Gondolom, hogy... Hogy? Hogy jól megbánthattalak, hogyha ennyi év után még szükséged van az önigazolásra. Na, a filmben neked adok igazat. Később. Akkor kellett volna. Ne félj, nem könyöreglek vissza. Egy pillanatig se hittem. Nem is férne össze a jellemeddel. Nagyiskolát jártam ki melletted. Veled még vitatkoztam. De aztán rájöttem, hogy nincs igazi. Nagy ível. És nincs teljesség. Mindez csak irodalom. Emberek vannak, és amikor kiválasztunk valakit, akkor nem csak jót, de a rosszat is választjuk vele. Az új férjemet már így nézem, és egészen jól meg vagyunk. Nem szerelmi téma. A közösségi magatartás mai lehetőségeit kutatom. Azért kerestelek meg, mert... Micsoda ötlet. Sürgősen nevezzem más vizekre, uram. Most szélcsend van. Csak nevetséges lennél a kibontott vitorláiddal. Nem értelek. 7 évvel ezelőtt... 7 évvel ezelőtt. Még jogosan bőszített. Az, hogy nem hallgatsz rám, nem használod ki a lehetőségeket. De akkor voltak lehetőségek, drága uram. Akkor volt hátszél is, meg ellenszél is. Mindkettőben lehet vitorlázni. Szélcsendben nem lehet. A magabiztosságod minden esetre a régi. Legalább az legyen, nem? Amikor kerestelek, egy banktelefon számát adták meg, hogy ott dolgozol. Ott hagytad az intézetet? Mindent elkerülök, ami kiboríthat. Ismersz? Tudod, mennyire nem bírom elviselni az igazságtalanságot, meg az ostobaságot. Itt elvégzem, amit rám bíznak. Összeadok, kivonok, nem köthetnek belé. Ami igazán érdekel, azzal otthon foglalkozom. Ne haragudj, nem kell. Mintha nem vele találkoztam volna, akiben azt szerettem, amit Annában megírtam. Hogy nem tűri a felemásságot. Szembesíti a szavakat a tettekkel. Ma is mondom, mi lenne a világból, ha nem lennének Annák? Pedig nem lehet Annának lenni. Te is azt mondod? Én tudom. Kipróbáltam. És nagyon kérlek, ne hagyj engem életben, nem tudnék az ilyen bírófélékkel egy levegőt szívni. Te nem voltál Anna, ő nem adja fel. Most mondtad, hogy feladta. Az igazi Anna nem adta fel. Honnan tudod? Én vagyok Anna. Kapcsoltasd be a tablót is. Jaj, ne haragudj, bocsáss meg, de ezt a jelenetet én végképp nem értem. Ezt az idillt, a megcsalt feleség és a szerető között. Biztosan kifelejtett a gépírónak Nem, a valami... szituációt nem értem. Jó, vagy úgy gondolod, hogy én játsszam el a szöveg ellenébe, hogy ez a nő gyűlöli ezt a kis ringyót. Nem kell semmiféle kettőséget eljátszani. Egyszerűen jó barátnők vagytok. Elvégre ugyanazt a férfit szeretitek. Jó, ne folytasd, te úgyse értesz a nőkhöz. Bocsáss meg, nem baj, jól van, eljátszom úgy, ahogy mondod, te vagy a rendező. Jó, gyere, mondjuk össze a jelenetet. Nem tudom, láttad, de nekünk itt most szeretnünk kell egymást. Mi készen vagyunk, akkor mehetünk. Tatár halála óta képtelensé veled szakmai dolgokról beszélni. Most is csak azért jöttem ide, mert reméltem, hogy itt nem fogsz velem kiabálni, mint máskor, ha szóba kerül. Biztosan Anna beszélt rá, hogy eltávolítson előlem a gyárból, és én marha meg idehoztalak. Ennyire hatnak rád Anna moralizáló érvei? Nálam ez egyáltalán nem erkölcsi kérdés, nagyon is gyakorlati. Úgy érzem, hogy amit bíró akar, az korlátozza a szakmai lehetőségeimet. Persze, hogy elmegyek. Egyébként ez a te pragmatista iskolád. Nem értem, hogy miért csodálkozol. És engem kihagysz a számításból? Ha szembeszállsz bíróval, akkor nem sok időt jósolok neked. Ha pedig nem, akkor mit érek vele, ha ott vagy? Köszönöm szépen. Na ne haragudj, ezt mint mérnök mondtam. Nekem is megvan a magam dolga, nem csak neked. Nem akarsz ránk hallgatni, mert akkor döntened kell, azt pedig nem mersz. Pedig mit tehetnek ellened? Mérnök vagy. Ki ellenem állítottak össze egy vádiratot, aki vezető volt és létre is hozott valamit. Ti tudhatjátok a legjobban, hogy mindazt, amit most felhasználhatnak ellenem, Tatár egyetértésével és szóbeli engedélyével csináltam. És ezeket az engedélyeket is magával vitte a sírba Tatár. Tehát, ha így vesszük, ki hagyta serbe a másikat? Én vagy ő? Rólad írta.
Tele vagyok félelemmel, gyöngeséggel, szerelemmel, gyáva vagyok, én vagyok a legjobb ember. Ha tervezek, majd elválik, ha gyűlölök, majd elmálik. Tudok hinni, várni, csalni. Egyet nem tudok. Akarni. A végét felvettem vagy 3-szor, de azt hiszem megtaláltam a helyes megoldást. Igaz, hogy a laboratórium eltolta és meg kell ismételni a képet, de az nem számít. Az a lényeg, hogy összeálltak a dolgok. Kivéve azt a képet, amit Varsóban forgatunk. Na, mondjál már valamit. Kínos helyzetbe hoztál. Miért nem tetszik? A legjobb filmet. De ha rajtam állna, betiltanám. A saját filmedet? A te filmet. Semmi köze a novellámhoz. De nem is ez az érdekes. Az alaphelyzet ugyanaz, csak a párbeszédeken változtattam, és néhány részletem. Műfaji okokból. Hagyjuk ezt. Nem a sértett szerző beszél belőlem. Ha semmi közöm sem volna a film ötletéhez, akkor is megpróbálnálak rábeszélni, hogy ne add ki a kezedből a filmet. Minden esetre, ha így mutatod be, vedd le a nevem a főcímről. Tudod, mennyit kínlottam ezzel az anyaggal? Utána néztem az eredeti történetnek, kifaggattam Bádokit, aki nagyon jól ismeri az ügyet. Ezeknek a tapasztalatoknak az alapján nyugodtan vállalom a filmemet. Nekem nem azzal van vitám, amit bemutatsz. A konklúzióiddal nem értek egyet. Éppen mert ilyen súlyosak a problémák, nem hagyhatjuk teljesen magára a nézőt. Választ kell adnunk. A néző feleletet vár tőle, nem keresztrejtvényeket. És igaza van. Akkor is, ha az élet nem adott feleletet, sőt a kérdéseket is elrejti? Mert remélem elismered, hogy ilyen helyzetek is lehetségesek. Lehetségesek. És ezekkel mit csináljunk? Kerüljük el? Csak azt kérdezzük, amire már a választ is tudjuk. Nem lehetünk felelőtlenek. Én a novellámban állást foglaltam egy magatartás mellett. Károly nálam pozitív figura. Nálad az Isten se tudja. Értsd meg, én ebben nem mehetek be. Én se tudom magamban eldönteni, hogy szeressem Károlyt vagy gyűlöljem. Minden esetre elismerem, hogy kellenek a Károlyok. De azt neked is el kell ismerned, hogy az Annákra is szükség van. Álljatok levetétéssel, majd később vetítünk. Piromániás lettél? Károlyban én azt a típust írtam meg, amelyik bármilyen kicsi is legyen a mozgástér, megtalálja a cselekvés módját. Emlékszel Hideg Kutira, a focistára? Másnak látványos lefutásai voltak, csukafejesei, ő csúnyán játszott. Nem kellett neki csak 1,5 méteres átmérőjű kör, addig botladozott a labdával, amíg be nem vágta a gólt. Szinte egy helyben állva. Ma olyan időket élünk, amikor ez a fajta képesség a leghasznosabb. És Károly ilyen. Ő se játszik szépen, de eredményes. De helyette elsiratott Tatárt, aki nálam csak lemond, idealizálod Annát. A filmben szóról szóra elhangzik, amit elmondtál Károlyról. De Károly mondja saját magáról, nem pedig a film róla. Én nem tudom idealizálni az ilyen magatartást. Persze, mert nem grálolod, de ki az? Mit gondolsz, nincsenek, akik engem ugyanígy elítélnek, mint te, Károly? Mert alapomban néha olyasmi is megjelenik, amivel magam sem értek egyet. De mit tegyek, álljak félre? Mert nehogy azt hitt, hogy nekem nincsenek morális problémáim. De ha mindenki, akinek vannak, és aki néha még szégyenkezni is kénytelen félreáll, akkor olyanok kezébe kerül a dolgok intézés, akiknek nincsenek morális gátlásaik. Mert vagy annyira buták, vagy annyira tájékozatlanok, hogy nem is tudják, miért kellene lelkiismeret furdalást érezniük. Ha tehát azt az erkölcségét állítjuk az emberek elé, hogy csak azt tegyék, amit maradéktalanul vállalni tudnak, akkor az immoralitásnak engedjük át a terepet, mert cselekvésképtelenné tesszük a lelkiismeretükre hallgató embereket. A film emberi magatartásokat mutat be, és a morális megítéléssel De ne moralizáló legyen, a jó Isten áldjon meg. Mit gondolsz, ezen az alapon téged nem nevezhetnek megalkuvónak? Engem? Elvégre te sem beszélsz mindenről a filmjeidben, amit igaznak tartasz, mert számolsz a lehetőségekkel is, bemutatható filmeket akarsz csinálni. De könyörgöm, én soha nem hazudok, legfeljebb nem beszélek mindenről. Mit ér ez a morális arisztokratizmus, ha magadra se tartod érvényesnek?
Sürgősen nevezzen más vizekre, uram. Most szélcsend van. Csak nevetséges lennél a kibontott vitorláitól. A néző szeretni vagy gyűlölni akar a moziban, nem pedig mérlegelni. Provokálni kell a nézőt. Sok hatás nélkül nincs művészet. Nem azzal van vitám, amit bemutatsz. A konklúzióiddal nem értek egyet. Éppen mert ilyen súlyosak a problémák. Nem hagyhatjuk teljesen magára a nézőt. Választ kell adnunk. Na gyerekek, folytassuk a munkát. Dudát kérek!